Ich begrüße euch ganz herzlich auf meinem Kanal. Viel Freude mit dem Video. Mi a terve veled kapcsolatban? Így hívom ezt a jóslást. Ez a felvétel egy személyes jóslás Clarissa részére. Kedves Clarissa, üdvözöllek téged, ez a te videód. Én kezdeném a jóslással, és a jóslás után áttérek az asztrológia területére az indiai számítás szerint. Ez a kártya ott felül mutatja az ő jelenlegi helyzetét. Nagyon visszahúzódó. Nem csak tőled távolodik el, hanem másoktól is úgy befele tekint. Ő most nagyon elgondolkozik azon, hogyan tovább, milyen változások lesznek a jövő évben, és hogy áll hozzád, milyen lesz a közeledés köztetek. De érzi ezt a belső erőt, érzi ezt a lelki kapcsolatot is. A következő kártya azt fogja mutatni, hogy van-e terve, és ha igen, akkor mi. Az ő terve a válás. Justícia, istennő, az mutatja ezeket a bírósági dolgokat. Ennek a kártyának van még más jelentése is, megpróbál valamit kiegyensúlyozni, vagy kell számára ez a belső nyugalom, de a terve az a válás. A következő kép azt fogja mutatni, hogy mi áll nála a középpontban. Ami ezen a képen látható, hogy kezébe veszi a dolgokat. Hátat fordít ennek a hölgynek, és keres egy kiútat. Ő szeretne közeledni hozzád, de jelen pillanatban, mint ahogy az első kép is mutatta, várakozik. Döntéseket fog hozni, mert ő szeretne kettőtök között egy kiútat, egy új lehetőséget. Ezt ő nem fogja elsietni. Ez eltarthat tavasz és nyár hónapig, amíg ezt ő közli. A következő kép mutatja azt, hogy ki vagy mi befolyásolja őt. Itt ezen a képen látunk egy fiatal férfit, a kezében van ez az arany érem. Az lehet, hogy van egy ilyen baráti kapcsolat, vagy valaki a családban, egy férfi, aki fiatalabb, mint ő, és így vannak beszélgetések, de a kártyáknak van szimbolikus jelentése is, és ez az arany érem az utal pénzügyi dolgokra, és a munkahelyére is. Tehát itt vannak kapcsolatok, vagy egy fiatalabb férfi, vagy munkahelyi kapcsolatok, vagy valami, ahol anyagi dolgokról van szó. Ezek lehetnek hivatalos dolgok is. A következő kártya mutatja azt, hogy mi változik nála. Mint egy lovag visszatér hozzád, nem jön üres kézzel, a kezében van ez az arany pokál, és az szimbolizálja a víz elemét. A víz eleme pedig érzelmekre mutat. Nyitott lesz az érzelmekre, nyitott lesz egy párkapcsolatra. Hogy tekint rád, azt mutatja a következő kártya. Ezen a képen láthatunk egy szent szemét, az isteni hatalmat tükrözi, és te számára fontos vagy. Ez a párkapcsolat, ez a szerelem számára fontos. És ő hisz ebben az isteni hatalomban vagy segítségben, és ez arra utal, hogy ő tudja azt, hogy köztetek van ez a lelki kapcsolat mély érzelmekkel. A következő kép az ő társ nőjét fogja mutatni. Ezen a képen az érmék láthatóak, az jelenti azt, hogy az anyagiak kötik őket össze.
És mint ahogy a képen látjuk, ez a fiatal fiú egy lábon áll. A képeknek van persze szimbolikus jelentése, tehát nincs meg itt ez a biztos talaj kettőjük között. És mivel ez a kép ezt a hölgyet szimbolizálja, ez a nő nagyon bizonytalan. Én úgy mondanám, ezt érzem ittenél a jóslásnál, hogy ez a nő szeretne elválni tőle, mert nem szereti, de az anyagiak miatt még marad. És bizonytalan, ami a jövőt illeti. Most megtekintjük azt, hogy áll ő hozzá. Ezen a képen láthatjuk azt, milyen az ő tartása, ami ezt a párkapcsolatot, vagy ezt a hölgyet illeti. Itt is az érmék arról beszélnek, hogy az anyagiak kötik őket össze. Jelenti azt is, hogy ő várakozik és várakozik, és lent a földön van egy érem, az lenne az, amit neki fel kellene venni. Igaz, ezen a képen egy hölgy látható, de a kártyáknak szimbolikus jelentése van, és utal arra, hogy milyen az ő tartása. Tehát ez az ő kártyája. Az lenne most itt fontos, hogy ne az anyagiakra ügyeljen, és amiatt maradjon ebben a párkapcsolatban, hanem az kellene, hogy felvegye azt az egy érmét a földről, mert az jelenti az ő értékeit, vagy a te értékeidet, ami számára fontos és értékes, azt kellene a kezébe venni. De ez idő kérdése, amíg ő ezt felfedezi. A következő kártya azt jelenti, hogy mit fog tenni, ami téged illet, milyen lépéseket tesz irányodba. Ő visszatér hozzád, ebben biztos lehetsz. De ő úgy szeretne megjelenni, mint egy győztes. Hogy te értékeljed őt, vagy becsüld meg, vagy mutasd azt ki, mennyire fontos ő a számodra. Mit tudsz tenni annak érdekében, hogy javuljon a helyzet, azt mutatja a következő kártya. A háttérben látható a múlt, kihívások, nehézségek, félelmek, fordulj hátad, zárd le a múltad, és tedd át magad a félelmeken. Várj arra, amíg ő jelentkezik, és ti fogtok komoly döntéseket hozni. Ez eltarthat április vagy május közepéig. Itt alul ez a jobb szélső kártya mutatja a jövőt, mégpedig a megújulásokat. Lesz itt egy új út, egy kiút, egy közös jövő, de várj arra, amíg ő visszatér hozzád, amíg nyitott arra, hogy beszéljetek a jövőről, de ez be fog következni. És most egy lelki üzenet. A boldogság, a szerencse és a bőség közeledik hozzád. Szabad vagy, és élvezd az életet. Ez volt a lelki üzenet, és most áttérek az asztrológia területére. Abban a pillanatban, amikor te megszülettél, ahol te születtél, az indiai számítás szerint a mérleg jegye kelt fel a keleti határon. Ehhez az indiai számításhoz hozzá kell tennem azt, hogy ez egy nagyon precíz számítás, ugyanúgy, ahogy az asztronómusok is ezt kiszámítják, ahogy a csillagokat látják. De visszatérve a te aszcendentusodhoz, az indiai számítás szerint ez a mérleg jegyében van, és ezzel indul az első életház. Ez kihat a te külsődre, a te személyiségedre.
A mérleg jegye mutatja azt, hogy szereted a harmóniát, nagyon nőies vagy, szép és kellemes a fellépésed. Azon kívül a mérleg jegye szimbolizálja a párkapcsolatot is, és ez számodra fontos. Egy boldog párkapcsolatban kiegyensúlyozottan, harmonikusan élni, az egyetlen nehézség, ami itt felléphet, hogy nehezen hozol döntéseket. Mindig mérlegeled a dolgokat. Itt a mérleg jegyében jövő évben október, november és december hónapban lesznek változások, akkor van Vénusz energia, Mars energia, Merkur energia, itt párkapcsolatról van szó, kommunikációról, és utalhat arra is, hogy kezedbe veszed a dolgokat, fontos döntéseket fogsz hozni. Ez az energia kihat rád, a te környezetedre, vagy a te személyiségedre. Most megtekintjük a második életházat. Ez a második életház, ahol nálad a Skorpión jegye van, ez utal anyagi dolgokra, a pénzügyi helyzetre, értékekre, de ez lehet belső érték is. A te horoszkópodban itt található egy visszatekintő Neptun bolygó, ez utal a múltadra, csalódásokra is. Itt a pénz házában előfordulhat az, hogy sokan becsaptak téged a múltban. Neptun bolygónak van egy jó oldala is, és mutatja az álmokat, ha ez az elképzelésed, hogy te anyagi jólétben élj, azon kívül, hogy mások értékeljenek téged, ha ez az elképzelésed, és hiszel ebben, akkor szerencséd lesz ebben a kettes életházban. De ügyelj az érzelmekre is, mert a Skorpión jegye az a víz eleméhez tartozik, és itt érzelmekről van szó. Búcsúzz el a félelmektől, és higgy abban, hogy minden jóra fordul, különösen ami az anyagiakat illeti. Neptun bolygó az a művészeknek a bolygója, az lehet, hogy pénzt adsz ki ilyen szép dolgokra, vagy ez a tehetséged is ezáltal pénzhez jutsz. Mi történik itt ezen az élet területen 2021-ben? Kétú, az a lefele mozgó holdcsomó utal kármikus témákra, emlékekre, mert ennél a holdcsomónál a múltról van szó. Egész évben itt lesz a Skorpión jegyében, ebben a második életházban, és itt marad 2022 márciusáig, tehát itt lesznek kármikus témák, emlékek. Január hónapban itt mozog Vénusz bolygó, az szerencsét hozhat az anyagiak területén, de lehet ez egy személy is, egy hölgy, aki kihat az anyagi dolgokra. Azon kívül fontos a párkapcsolat területén az értékekre gondolni. Nem csak az anyagiakra, hanem a belső értékekre is. Jövő év decemberében itt lesz a nap, és Merkur bolygó, a nap besugározza ezt az életterületet, és Merkur bolygónál lehetnek szerződések, ami kihat az anyagi helyzetedre. És most áttérek a harmadik életházra. Ez a harmadik életház jelenti az élet iskoláját, ahol néha az élet megleckésztet bennünket, vannak kihívások, rivalitás is. Ebben a harmadik életházban vannak más témák is, mint egy képzés, vagy a rokonok, kapcsolatok. Az internet is
ehhez az életterülethez tartozik. A te horoszkópodban itt van a nyilas jegye, az elmúlt másfél évben, sőt még egy kicsit tovább is, itt ebben az életházban voltak nálad kármikus témák. Kétú a lefele mozgó holdcsomó, ami a múltra utal, itt volt a nyilas jegyében szeptember végig, itt voltak kármikus témáid. Azon kívül a te születési horoszkópodban, itt a hármas életházban, a nyilas jegyében található a felfele mozgó holdcsomó ráhó. Ez egy életterület, ahol te nem ismered ki magadat, viszont szükséged van rá, a lelked kiválasztotta ezt az életutat. Jövő évben, januárban lesz itt változás, itt ezen az életterületen lesznek kapcsolatok, beszélgetések, és jövő év novemberében, decemberében vagy megvan ez a kisugárzásod, ahol be tudod bizonyítani magadat, vagy lesz egy képzés, találkozás másokkal, itt hölgyekről van szó, vagy a kreatív munkádat tudod élni, lesz itt egy képzés. És most áttérek a négyes életházra. Ez a négyes életház utal az otthonodra, itt található a bak jegye. Számodra nagyon fontos a biztonság érzete. A te születési horoszkópodban itt található egy visszatekintő Jupiter bolygó. Jupiter bolygóhoz szerencsét ezen az élet területen, de mivel visszatekintő, itt van múlt, gyakran kármikus témák. Ez a négyes életház nem csak az otthonra utal, hanem a talajra, ami neked fontos, mert erre építhetsz az életedben. Jupiter bolygó közli veled itt, hogy legyél bölcs, légy a saját nagyságodnak a tudatában, mert ez adja neked az alapot. Erre tudsz építeni, és hoz számodra szerencsét. Jövő évben nagyon sok minden történik itt a kos jegyében, sorsdöntő változások. Az is fontos, hogy most odafigyelj erre az élet területre, és biztos lehetsz abban, hogy sok minden változik, ami az otthonodat illeti, ez lehet egy költözködés is. Az ötös életház. Itt ebben az ötös életházban vannak a gyermekek, vagy a gyermekkori emlékek. De ez az ötös életház mutat még valamit, ez olyan, mint az életnek a színpadja, ahol te játszod a főszerepet. Itt ebben az életházban van a holdad. Az utal az anyukádra, az anyai érzésekre, itt vannak emlékek, egy kis nosztalgia is, és hold kihat az érzelmeidre. Neked szükséged van a vízöntő energiájára. Érezni, hogy te különleges vagy, kell a levegő eleme, egy kis könnyűség. Jövő évben itt mozog, egész évben Neptun bolygó, utal az álmokra, a vágyakra. Ha ebben hiszel, akkor ez megvalósulhat, de tedd ezt úgy, mint a gyermekek, játszadozva. Februárban lesznek itt beszélgetések, márciusban ez a fő téma, oda kell, hogy figyelj a gyermekekre, vagy a gyermekkori emlékekre, de látható itt a kreatív munka, és kihat ez az életház
a vízöntőjegye a szerelmi élet területére is, mert március hónapban itt van Vénusz bolygó, és az szimbolizálja a párkapcsolatot. Itt kell ez a könnyűség, vagy valamit játszadozva tekinteni, élvezni, az élet örömét élni. Májusban, júniusban, július, augusztus és szeptember hónapban is itt található Jupiter bolygó, ami szerencsét hoz. Október és november hónapban itt van Neptun bolygó, Jupiter bolygó elbúcsúzik a vízöntő jegyétől, viszont visszatér december hónapban, ami szintén szerencsét hoz neked. És most áttérünk a hatos életházra. A hatos életház utal a munkára, vagy egészségügyi témákra. Itt nálad a halak jegye van. A halak jegye a víz eleméhez tartozik, tehát itt érzelmekről is van szó, de ebben a csillagképben két hal van, és ellenkező irányba úsznak. Az egyik hal mutatja a félelmeket, a bizonytalanságokat, az lehet nehézség a munkahelyi területen. A másik hal az mutatja az elképzeléseket, ami megvalósul. Megvan ez az öntudat, hogy minden abba az irányba fog fordulni, ahogy te ezt elképzeled. A te horoszkópodban itt van Mars bolygó, az mutatja az erődet, de lehet egy férfi is, egy munkahelyi kapcsolat, ami esetleg kihat a szerelmi élet területére. És mi történik a halak jegyében itt ebben a hatos életházban jövőre? Április hónapban lesznek itt változások, vagy egy szerződés, vagy beszélgetések, oda kell, hogy figyelj a munkára, lesz itt kreatív munka is, szerencse is, az is előfordulhat, hogy egy hölgy segít neked. Mivel itt ebben a hatos életházban egészségügyi témák is vannak, az lehet, hogy április hónapban a nőgyógyásznál lesz egy termined. És most áttérünk a hetes életházra. Ez a hetes életház jelenti a házasságot, vagy a párkapcsolatot. Itt szerelmi témákról van szó. A kos jegye jelenthet harcokat is a házasságban, viszont bátorságot, lelkesedést, vagy egy új kezdetet is. Az indiai számítás szerint itt mozog egész évben és a következő években is Uránusz bolygó. Uránusz bolygó változásokra utal. Az azt jelenteni, hogy te feladod a házasságot és belépsz egy új párkapcsolatba. És ez a változás lehet jövőre is, vagy a következő években. Januárban és februárban 2021-ben itt mozog Mars bolygó, és ez egy férfit jelent, aki kihat rád, kihat a szerelmi élet területére. És ez a férfi nem más, mint a te lelki társad. Május hónapban ez áll a középpontban, hogyan tovább? Maradtok-e a házasságotokban, vagy lesz egy új kapcsolat a lelki társaddal? Vénusz bolygó itt található, tehát a szerelem áll itt a középpontban, nem csak Vénusz bolygó hatása alatt, hanem a nap megvilágítja ezt az életterületet,
és mindketten felteszitek a kérdést, hogyan tovább. És most áttérünk a 8-as életházra. Ez a 8-as életház a halált jelenti. Természetesen lehet haláleset, vagy egy örökösödési ügy is. Ennek van egy szimbolikus jelentése, mégpedig azt jelenti valamit lezárni az életünkben, ami eddig nyomasztott, amire nincs szükségünk, hogy legyen egy új kezdet. Itt vannak a megújulások. Azon kívül más témák is ide tartoznak, mint hivatalos dolgok, és a testi kapcsolat is. Nálad a te horoszkópodban itt található a bika jegye, és az utal arra, hogy szükséged van az anyagi biztonságra. Ez lehet egy örökség is, hogy így pénzhez jutsz, viszont jelenti azt is, amikor változásokról van szó az életedben, hogy ez nem egyszerű, nem könnyű számodra, mert szeretnél ott maradni, ahol biztonságban érzed magad. Ez év szeptemberétől 2022. márciusáig itt mozog a felfele mozgó holdcsomó Ráhú. Ez azt jelenti, hogy a lelked keres egy kiutat, szeretne változásokat, ez lehet egy hivatalos dolog, vagy bírósági ügy, örökség, vagy a változások. Egy új irány, egy kiút, és mivel itt testi kapcsolatokról is szó van, tehát kihat a szerelmi élet területére is. Jövő évben itt mozog Ráhú egész éven keresztül, márciusban és áprilisban lesz egy Mars bolygó hatás, az lehet a te erőd, hogy vannak hivatalos dolgok, és be kell, hogy bizonyítsd magadat, vagy egy férfi, és itt testi kapcsolatról van szó. Ez áll a középpontban. Májusban van egy Merkur hatás, itt kommunikációról van szó, vagy bizonyos dokumentumokról. Júniusban itt található a nap, megvilágítja ezt az életterületet, és fontos ez a transformáción, ezek a megújulások. Júliusban újra Merkur bolygó található itt, ezen az életterületen, itt kommunikációról van szó, vagy valamilyen hivatalos dologról és dokumentumokról. Áttérünk most a 9-es életházra. Ennél a 9-es életháznál utazásokról van szó, külföldi kapcsolatokról, de ez az utazás lehet egy belső út is. A te horoszkópodban itt található az ikrek jegye, Szaturnusz bolygó, és a lefele mozgó holdcsomó Kétú. Itt vannak nálad kármikus témák, és ez a Kétú hatás utal a múltra. Mindaz, amit átéltél a múltban, vagy a korábbi életedben, és ez azt jelenti itt ebben a 9-es életházban, hogy kell, hogy egy spirituális úton járj, vagy fontos számodra a külföldi kapcsolat, az utazások. Az elmúlt másfél évben, sőt kicsit tovább is, itt mozgott a felfele mozgó holdcsomó Ráhú, és mutatta számodra azt, hogy mennyire fontos egy kiút. Ez lehet egy belső erő, vagy külföldi utazások, kapcsolatok.
Ez a hatás elmúlt szeptember végén. Mi történik 2021-ben itt ezen az életterületen? Májusban, júniusban és júliusban lesz ez az életterület fontos. Májusban és júniusban van egy Mars hatás, az utal egy szerelmi kapcsolatra, vagy egy közös útra. Júniusban vannak szerelmi témák, beszélgetések, kommunikáció, az lehet egy utazás tervezése, vagy egy közös út. Július hónapban a nap megvilágítja ezt az életterületet, és oda kell rá figyelni. Most áttérek a 10-es életházra. A te születési horoszkópodban, itt a 10-es életházban van a rák jegye. A 10-es életház jelenti a nyilvánosságot. A rák jegyénél ez nem olyan fontos, mert a rák jegye inkább visszahúzódó. A 10-es életház utal a hivatásra is, és mivel itt a víz eleméről van szó, tehát érzelmekről, az lehet egy ilyen szociális hivatás a rák jegyénél, ami a családot is jelenti, az lehet egy ilyen családi vállalkozás, vagy fontos számodra a munkahelyen, hogy jól érezd magad, olyan családias legyen minden. Itt ebben az életházban a rák jegyében van a napod, Merkur bolygó, ami visszatekintő, itt vannak gyermekkori emlékek, kármikus témák, és itt található Vénusz bolygó is, ami mutat egy szép kreatív munkát, vagy egy családi vállalkozást. Mi történik 2021-ben itt a rák jegyében, a 10-es életházban? Júliusban és augusztusban van itt mozgás. Júliusban itt található Mars és Vénusz, az mutatja az erődet, hogy te befekteted az erődet a munkába, és Vénusz bolygó az lehet egy hölgy, aki segít neked, vagy a te kreatív munkád. Viszont azt is meg kell, hogy mondjam, hogy Mars és Vénusz bolygónál szerelmi kapcsolatról van szó. A 10-es életház utal a nyilvánosságra, az előfordulhat, hogy ez a párkapcsolat kiderül, és mindenki tudhat erről a kapcsolatról. Augusztus hónapban van itt Merkur bolygó hatás, és kihat a nap erre az életterületre, az azt jelenti, ez nagyon fontos, a munkahelyi viszony, a nyilvánosság, itt lesznek kapcsolatok, beszélgetések, esetleg egy szerződés. És most áttérek a 11-es életházra. Itt, ebben a 11-es életházban vannak a barátok, vagy egy baráti kör, és a 11-es életház az a reménynek a háza. A te horoszkópodban itt van az oroszlán jegye, és megnézzük, mi fog történni 2021-ben ezen az életterületen. Augusztusban itt mozog Mars és Vénusz bolygó, az kihat a szerelemre, és megvan a remény arra, hogy együtt legyetek, együtt éljetek. Az oroszlán jegye mutatja a nyilvánosságot, tehát ez nem lesz titok. Szeptember hónapban itt van Mars bolygó, az utalhat a te erődre, és a baráti kapcsolatokra, de jelenti a lelki társadat is, és ez áll a középpontban, itt van a nap, szeptember hónapban megvilágítja ezt az életterületet, a reményeket. És most a 12-es életház. Ez a 12-es életház a titkok háza,
minden, ami olyan titokzatos, a titkos ellenség is itt található, azon kívül mutatja valaminek az okát, gyakran a betegségeknek az okát. Szemben a hatos életházban vannak az egészségügyi témák, és hogy milyen lelki oka van ennek, ezt itt találjuk meg a 12-es életházban. A szűz jegyénél gyógyulásokról van szó, gyógyító erőről, és ez megvan nálad. Megvan ez a tehetség, hogy a te energiáddal gyógyíts másokat. A te horoszkópodban itt található Uránusz bolygó, ami mutatja ezt a különleges tehetséget nálad, és Plútó bolygó is, ami utal a te belső erődre, meg arra is, hogy figyelj oda, mert ez egy fontos életterület számodra. Mi történik 2021-ben a szűz jegyében, ezen az életterületen? Itt szeptemberben található Merkur bolygó és Vénusz bolygó. Merkur bolygó itt a 12-es életházban, ahol titkokról van szó, jelentheti azt, hogy valaki elmeséli a titkait neked, vagy van egy titkos ellenség, és a hátad mögött beszél rólad. Ez a Merkur hatás itt a 12-es életházban, szeptember hónapban jelentheti azt, hogy őrizd meg a titkaidat. Vénusz bolygó szintén itt található szeptemberben, az lehet egy barátnő, aki elmeséli a titkait, az is lehet, hogy a szerelmi kapcsolatban vannak még titkok, vagy őrizd meg te a titkaidat. Október hónapban itt van a nap, az azt jelenti tekints a mélybe, és Mars bolygó is itt mozog a szűz jegyében, ebben az életházban. Az jelentheti azt, hogy fáradt vagy, légy visszahúzódó, vagy jelentheti a lelki társadat, aki ebben az időben titokzatos vagy visszahúzódó, vagy van egy közös titok. November hónapban itt mozog Merkur bolygó, az, mint ahogy mondtam is, titkokra utal, vagy arra, hogy őrizd meg te a titkaidat. Kedves Clarissa, így tudtam megválaszolni a kérdésedet, köszönöm, hogy hozzám fordultál, kívánok minden jót, nagyon sok szeretettel, Dendera! És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!